Első ének Tüzesen süt le a nyári napsugára Az ég tetejéről a juházbojtárra. Fölösleges dolog sütnie oly nagyon, A juhásznak is nagy melege vagyon. Szerelem tüze ég fiatal szívében, Úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu vége nyája még szertelegelész, ő addig subáján a fűben heverész. Tengervirág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak, bámuló szemei oda De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kis jányra. A szőke kis jánynak karcsú termetére, Szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kis leány szoknyája térdig föl van hajtva, Mivel hogy ruhákat mos a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdecskéje, Kukorica Jancsi gyönyörűségére. Mert a pázsit fölött heverésző juhász, Kukorica Jancsi, ki is lehetne más ki pedig a vízben a ruhát tisztázza. Iluska az, Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem iluskája, Kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon Csak te vagy én nékem minden mulatságom. Vesd reám sugarát kökény szemeidnek, Gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg, Gyere ki a partra, csak egy pillanatra, Rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi, szívem, örömest kimennék, Ha a mosással oigen oh, nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak, Mostoha gyermeke vagyok én anyámnak. Ezeket mondott a szőke szép iluska, S a ruhákat egyre nagy serényen mosta. De a föl fölkel subájáról Közelebb megy hozzá, s csalogatva így szól. Gyereki galambom, gyereki gerlicém, A csókot ölelést mindjárt elvégzem én, Aztán a mostohát sincs itt a közelben. Ne hagyd, hogy szeretőt halálra epedjen. Kicsalta a leányt édes beszédével, átfogta derekát mind a két kezével. megcsókolta a száját nem egyszer, sem százszor. Ki mindeneket tud, azt tudja csak hányszor. Második ének. Az idő a közben haladott sietve. A patak habjain piroslott az este. Dúlt fúlt iluskának gonosz mostohája, Hol marad, hol lehet oly soká leánya? A rossz vén mostoha ekép gondolkodott. Követték ezek a szók a gondolatot, S nem mondhatni, hogy jó kedvel ejtette ki, Megnézem, mit csinál, ha henyél, jaj neki! Jaj neked, iluska, szegény árva kis jány! Hátad mögött van már a dühös boszorkány, Nagy szája megnyílik, tüdeje kitágul, S így módon riaszt föl szerelem álmából. Becstelen teremtés, gyalázatos pára, Ilyet mersz te tenni világnak csúfjára? lopod a napot és istentelen kedel? Nézze meg az ember, hogy tüstént vigyen el. Ha nem most már elég, hallja -e kend anyjuk, fogja be a száját, vagy majd betapasztjuk. Úgy merjekend ilust egy szóval bántani, Hogy kihullanak még meglévő fogai. Reszkető kedvese védelmezésére Ekép fakad ki a nyáj bátor őrzője azután haragos szemmel fenyegetve az elmondottakhoz e szavakat tette. Ha nem akarja, hogy felgyújtsam a házát, meg ne illesse kend ezt a szegény árvát. Úgy is töri magát, dolgozik eleget, És mégsem kap száraz kenyérnél egyebet. Most eredj, megvan még a nyelved, hogy elpanaszolt, ha rosszul bánik veled. S ne akadjon fönn azon, mit más csinál, hisz kent sem volt jobb a deákné vásznánál. Kukorica Jancsi fölkapta subáját, sebes lépésekkel ment keresni nyáját. Nagy megszeppenéssel most vette csak észre, hogy imit amott van egy kettő belőle. Harmadik ének. A nap akkor már a földet érintette, Mikor Jancsi a nyájt félig összeszedte, Nem tudja, hol lehet annak másik fele. Tolva e vagy farkas, ami elment vele. Akárhová lett az, csak hogy már oda van búsulás, keresés, minden haszontalan. Most hát mihez fogjon? Neki szánva magát, hazafelé hajtja a megmaradt falkát. Majd lesz neked, Jancsi, no lesz neked, szomorún kullogva gondolta ezeket. Gazduramnak úgy is rossz a csillagzatja, Hát még, de legyen meg Isten akaratja. Ezt gondolta, többet nem is gondolhatott, Mert ekkora nyájjal elérte a kaput. Kapu előtt állt az indulatos gazda, Szokás szerint a nyájt olvasni akarta. Sose olvassa, bízaszt kelmed, gazduram. Mit tagadás benne? igen nagy híja van. Szánom, bánom, de már nem tehetek róla. Kukorica Jancsi e szavakat szólta. Gazdája meg ezt a feleletet adta, S megkapta bajszát, és egyet pödröt rajta. Ne bolondoz, Jancsi, a tréfát nem értem. Amíg jól van dolgot, föl ne gerjezd, mérgem. Kisült, hogy korán sem tréfaság beszéd. Jancsi gazdájának majd elvette eszét. Jancsi gazdája bőg, mint aki megbőszült. Vasvillát, vasvillát, hadd szúrjam keresztül. Jaj, a zsivány, jaj, az akasztani való, Hogy ássa ki mind a két szemét a holló, Ezért tartottalak, ezért etettelek, Soha se került ki a hóhér kötelet, Elpusztulj előlem, többé ne lássalak. Jancsi gazdájából így dőltek a szavak, Fölkapott hirtelen egy petrencés rudat, A petrencés ruddal Jancsi után szaladt. Kukorica Jancsi elfutott előle. De korán sem azért, mintha talán félne. Markos gyerek volt ő, húsz legényen kitett. Noha nem érte meg még húszszor a telet. Csak azért futott, mert világosan látta, hogy méltán haragszik oly nagyon gazdája. S ha ütlegre kerül a dolog, azt verje ki, félig apja volt, ki őt fölnevelte. Futott, míg a szuszból gazdája kifogyott, Azután ballagott, megállt, megballagott, jobbra is, balra is, s mindenvel mit akar? Nem tudta, Mert nagy volt fejében a zavar. Negyedik ének. Mikorra a patak vize tükörré lett, Melybe ezer csillag ragyogása nézett, Jancsi iluskáék kertje alatt a vala. Maga sem tudta, hogy miképp jutott oda. Megállt, elővette kedves furujáját, Kezdte rajta fújni legbúsabb nótáját. A harmat, mely ekkor ellepet fűt bokort, Tán a szánakozó csillagok könnye volt. Iluska már aludt. A pitvar eleje volt nyár idejében rendes fekvőhelye. Fekvőhelyéről a jól ismert nótára fölkelt, lesietett Jancsi látására. Jancsinak látása nem esett kedvére, mert megijedt tőle, s így szót csalt nyelvére. Jancsi lelkem, mi lelt? Miért vagy oly halovány, mint az elfogyó hold bús őszi éjszakán? Hely, iluskám, hogy ne volnék én halovány, mikor szép orcádat utószor látom tán. Jancsikám, látásod úgy is megrémített, Hagyd el az Istenér az ilyen beszédet. Utószor látlak én, szívem szép tavasza, Utószor szólt itten furuján panasza, Utószor ölellek, utószor csókollak, Örökre elmegyek, örökre itt hagylak. Most a boldogtalan mindent elbeszéle, Ráborult zokugó kedvese keblére, Ráborult, ölelte, de képpel elfordult, Ne lássa a leány, hogy könnye kicsordult. Most hát szép iluskám, most hát édes rózsám, Az Isten áldjon meg, gondolj néha reám. Ha látsz száraz kórót szélvésztől kergetve, Bújdosó szeretőd jusson majd eszedbe. Most hát, Jancsi lelkem, eregy, ha menned kell, A jó Isten legyen minden lépéseddel. Ha látsz tört virágot út középre vetve, Hervadó szeretőd jusson majd eszedbe. Elváltak egymástól, mint ágtól a levél, Mint kettejök szívelet puszta hideg tél. Könnyeit iluska hullatta nagy számmal, Jancsi letörölte ingebő ujjával. Indult. Nem nézte egy szemmel sem, hol az út. Neki úgy is mindegy volt, akárhova jut fütyűrésztek pásztorgyermekek mellette. Kolompolt a guja, ő észre sem vette. A falu messzire volt már háta megett, nem látta lobogni a pásztortüzeket. Mikor utójára megállt s visszanézett, a torony bámult rá, mint sötét kísértet. Ha ekkor mellette lett volna valaki, Hallotta volna őt nagyot sóhajtani, A levegő eget darughasították, Magasan röpültek, azok sem hallották. Ballagott, ballagott a halk éjszakában. Csak nehéz subája suhogott nyakában. Ő ugyan subáját gondolta nehéznek, Pedig a szíve volt oly nehéz szegénynek. Ötödik ének Mikor a nap fölkelt, s a holdat elküldte, A puszta, mint tenger feküdt körülötte. A nap fölkeltétől a nap enyésztéig, Egyenes rónaság nyújtózkodott végig. Nem volt virág, nem volt fa, nem volt bokor ott, A harmat apró gyérfüveken csillogott. Oldalvást a napnak első sugarára, Fölpiroslott egy tó. Környékezte káka a tónak szélénél a káka közepett, egy hosszú nyakú gém eledelt keresett. És a tó közepén gyors halászmadarak hosszú szárnyaikkal le s fölszállunktanak. Jancsi csak ballagott sötét árnyékával, s elméjének sötét gondolkozásával. Az egész pusztában széjjel sütött a nap, De az ő szívében éjek éje élye maradt. Mikor a nap elért az ég tetejére, Eszébe jutott, hogy falatozni kéne. Ten nap ilyen tájba nevet utójára, Meg alig is bírta már lankadó lába. Letelepült, Elővette tarisznyáját, Megette maradék kevés szalonnáját. Nézte őt a kék ég, a fényes nap, Alább ragyogó szemével a tündér déli báb. A kis ebéd neki jó ízűen esett, Megszomjazott rá, a tóhoz közeledett kalapjának belemárták karimáját, ekép enyhítette égő szomjuságát. A tónak partjáról nem távozott messze, az álom szemének pilláját ellepte. Vakon túrásra bocsátotta fejét, hogy visszanyerhesse elfogyott erejét. Az álom őt odavitte, ahonnan jött, Iluskája pihent hű karjai között. Mikor a kisleányt csókolni akarta, Hatalmas mennydörgés álmát elzavarta. Szétnézett a puszta hosszában, széltében, Nagy égi háború volt keletkezőben. Oly hamar támadott az égi háború, mi hamar Jancsinak sorsa lett szomorú. A világ sötétbe öltözködött vala, Szörnyen zengett az ég, Hult az istennyila. Végtére megnyílt a felhők csatornája, S a tóvize sűrű búrékot hánya. Jó hosszú bottyára Jancsi támaszkodott, Lekonyította a karimás kalapot nagy szűrű subáját meg kifordította, úgy tekintett bele a vad zivatarba. De a vihar, ami hamar keletkezett, oly hamar is hagyta el megint az eget. Megindult a felhő könnyű szélnek szárnyán, Ragyogott keleten a tarka szivárvány. Subájáról Jancsi lerázta a vizet, miután lerázta, újra útnak erett. Mikor a nap leszállt pihenni ágyába, kukorica Jancsit még vitte két lába. Vitte őt két lába erdő közepébe, sűrűzöld erdőnek sötét közepébe. Ott őt köszöntötte holló károgása, mely éppen egy eset vadnak szemét ásta. Sem erdő, sem holló, őt nem háborgatván, Kukorica Jancsi ment a maga útján. Erdő közepében sötét ösvényére Lekülte világát a hold sárga fénye. Hatodik ének. Az idő járása éjfél lehetett már, mikor szemébe tűnt egy pislogó sugár. Amint közelebb ért, látta, hogy ez a fény ablakból világít az erdő legmélyén. Jancsi el látványra ekép okoskodék. Ez a világ alig, ha csárdában nem ég. Bizonyára úgy lesz, hála jó Istennek, bemegyek az éjre, benne megpihenek. Csalatkozott Jancsi, mert az nem volt csárda, hanem volt tizenkét zsiványnak tanyája. Nem állott üresen a ház, a zsiványok mind a tizenketten oda benn valának. Éjszaka, zsiványok, csákányok, pisztolyok. Ha jól megfontoljuk, ez nem tréfadolog. De az én Jancsimnak helyén állt a szíve, Azért is közéjök nagy bátran belépe. Adjon az Úristen szerencsés jó estét, Mondott nekik Jancsi ilyen megköszöntést. Erre a zsiványok fegyverhez kapának, Jancsinak rohantak, s szólt a kapitányok. Szerencsétlenségnek embere, ki vagy te? Hogy lábadat mered tennie küszöbre. Vannak-e szüleid, van-e feleséged? Akármit van, nem fog többé látni téged. Jancsinak sem szíve nem vert sebesebbene szókra, Sem nem lett haloványabb színben. A zsivány kapitány fenyegetésire meg nem ilyet hangon, így módon felele. Akinek életét van miért félteni, ha e tájt kerüli, nagyon bölcsent teszi. Nekem nem kedves az élet, hát közétek bárkik vagytok, egész bátorsággal lépek. Azért, ha úgy tetszik, hagyjatok életben, hagyjatok az éjjel itten megpihennem. Ha nem akarjátok ezt, üssetek agyon. Hitvány életemet védeni nem fogom! Ezt mondta nyugodtan a jövendőt várva. A tizenkét zsivány csodálkozására. A kapitány ilyen szókat váltott véle. Egyet mondok, öcsém, kettő lesz belőle, te deréklegény vagy, azt a bátor szented! téged az isteni zsiványnak teremtett. Éltedet megveted, a halált nem féled, te kell lesz mi nekünk, kezet csapunk véled. Rablás, fosztogatás, ölés nekünk tréfa, E derék tréfának díja gazdag préda. Ez a hordó ezüst, ez meg arany, látod? Nos, hát, elfogadod a cimboraságot? Furcsa dolgok jártak Jancsi elméjében, S jó jókedvel szólt ilyeténképpen. Cimborátok vagyok, itt a kezem rája, Rút életemnek ez a legszebb órája. Na, hogy még szebb legyen, felelt a kapitány, Lássunk, embereim, az áldomás után, Papok pincéjéből van jó borunk elég, Nézzük meg a kancsók mélységes fenekét! S a kancsók mélységes fenekére néztek, s lett eltemetése fejögben az észnek. Maga volt, csak Jancsi kimértéket tartott, kinálgatták, de ő aprókat kortyantott. Álmot hozott a bor latrok pillájára. Jancsinak sem kellett több, ő csak ezt várta. Mikor a zsiványok jobbra-balra dőltek, Jancsi a beszédet íformán kezdé meg. Jó éjszakát! Nem kelt föl titeket sem más, majd csak az ítéletnapi trombitálá. Élete gyertyáját soknak eloltátok, Küldök én örökös éjszakát reátok. Most a kincses káthoz megtöltöm tarisznyám, Hazaviszem neked, szerelmes iluskám. Cudar mostohádnak nem lész többé rabja, Feleségül veszlek, Isten is akarja. Házat építetek a falu közepén, Ékes menyecskének oda vezetlek én, Ottan éldeg élünk mi ketten boldogan, Mint Ádám és Éva a paradicsomban. Istenem, teremtőm, mit beszélek én itt? Zsiványoknak vigyem el átkozott pénzit? Tán minden darabhoz vérfoltok ragadtak, S én ilyen kincsekkel legyek boldog, gazdag. Hozzájuk sem nyúlok, azt én nem tehetem. Nincs elromolva a lelki isméretem. Édes szép iluskám, csak viselt terhedett, Bízd a jó Istenre árva életedet. Mikor elvégezte Jancsi a beszédet, Az égő gyertyával a házból kilépett. Meggyújtá födelét mind a négy szögleten, Elharapózott a mérges láng sebesen. Egy láng lett a födél szempillantás alatt. A láng piros nyelve az ég felé szaladt. Feketévé vált a tiszta kék égi bolt. Elhaloványodott a teljes fényű hold. A szokatlan világ, amint elterjedett, Földriasztotta a bagyot, bőregeret. Kiterjesztett szárnyok sebes a falombozatok nyugalmát fölrázta. A föltámadó nap legelső sugára lesütött a háznak füstölgő romjára. Pusztult ablakánát benézett a házba, ott a haramjáknak csontvázait látta. Hetedik ének. Jancsi már hetet hét országon túljára. Nem is igen gondolt a zsivány tanyára. Egyszerre valami csillámlott előtte. Hát sugarát a nap fegyverekre lőtte. Katonák jövének, gyönyörű huszárok, A napfénye ezek fegyverén csillámlott. Alattok a lovak tomboltak, prüszköltek, kényesen rázták szép sörényes fejüket. Mikor őket Jancsi közeledni látta, alig fért meg szíve a bal oldalába. mert így gondolkodott. Ha befogadnának, beörömest mennék én is katonának. Amint a katonák közelébe értek, Íj szavát hallotta Jancsi a vezérnek. Vigyázz, földi! Bizony rálépsz a fejedre, mi ördögért vagy úgy a búnak eredve. Jancsi pedig szólott fohászkodva nagyot. Én a kerek világ bújdosója vagyok. Ha kegyelmetekkel egy sorban lehetnék, a ragyogó nappal farkas szemet néznék szólt megint a vezér. Jól meggondolt, földi, nem mulatni megyünk, megyünk öldökölni. Rárontott a török a francia népre, franciáknak megyünk mi segedelmére. Hát, hisz akkor én meg még jobban szeretném, ha magamat lóra nyerekbe vedhetném. mert ha én nem ölök, engem öl meg a bú. Nagyon kívánt dolog nekem a háború. Igaz, hogy eddig csak szamarat ismértem, mivel hogy juhásság volt a mesterségem. De magyar vagyok, s a magyar lóra termett, magyarnak teremt az Isten lovat nyerget. Sokat mondott Jancsi megeret nyelvével, de még többet mondott sugárzó szemével. Nagyon természetes hát, hogy a vezérnek megtetszett, és be is vette közlegénynek. Cifra beszéd kéne azt elősorolni, a vörös nadrágban mit érzett Jancsi, Mit érzett, mikor a mentét fölkapta, s villogó kardját a napnak megmutatta. Csillagokat rúgott szilaj paripája, mikor Jancsi magát fölvetette rája, de ő keményen ült rajta, mint a cövek. A földindulás sem rázhatta volna meg. Bámulói lettek katonapajtási, nem győzték szépségét, erejét csodálni. És amerre mentek, s beszállásozának, induláskor gyakran sírtak a leányok. Jányokra nézve, ami Jancsit illeti, egyetlen egy leány sem tetszett ő neki. Az igaz, hogy noha sok földet bejára, sehol sem akadt ő iluska párjára. Nyolcadik ének Nos, hát ment a sereg, csak ment, csak mendegélt, Tatárországnak már elérte közepét de itten reája nagy veszedelem várt. Látott érkezni sok kutyafejű tatárt. Kutyafejű tatár népek fejedelme a magyar sereget ekép idvezelte. Hogy mi mertek ti szembeszállni velünk? Tudjátok-e, hogy mi emberhússal élünk? Nagy volt ijegysége szegény magyaroknak, mint hogy a tatárok ezer annyin voltak. Jó, hogy akkor azon a vidéken jár a Szerecsenországnak jó szívű királya. Ez a magyaroknak mindjárt pártját fogta, mert Magyarországot egyszer beutazta, s ekkor Magyarország jámbor lelkű népe igen becsületes módon bánt ővéle. El sem felette ezt a Szerecsen király, azért a magyarok védelmére kiáll s a tatár császárral, kivel jó barát volt, kiengesztelésül íj szavakat váltott. Kedves jó barátom, ne bánts de sereget, legkisebbet sem fog ez ártani neked. Igen, jól ismerem én a magyar népet, Kedve kedvemért bocsásd át országodon őket. A kedvedért, pajtás, hát csak már megteszem, szólt kibékülve a tatár fejedelem. De még meg is írta az úti levelet, hogy senki se bántsa a magyar sereget. Az igaz, hogy nem is lett semmi bántása, de mégis örült, hogy elért a határra. Hogy ne örült volna? Ez a szegény vidék egyebet se terem, medvehúst meg fügét. Kilencedik ének Tatárország hegyes völgyes tartománya, Messziről nézett a seregnek utána, Mert jól bent vala már nagy Taljánországban, Rozmarinfa erdők sötét árnyékában. Itt semmi különös nem történt népünkkel, Csak hogy küszködnie kellett a hideggel, Mert Taljánországban örökös tél vagyon, Mentek katonáink csupa havon, fagyon. No de a magyarság erős természete, bármi nagy hideg volt, megbirkózott vele. Aztán meg, ha fáztak, hát kapták magokat, leszálltak, s hátokra vették a lovokat. Tizedik ének Eképpen jutottak át Lengyelországba, Lengyelek földéről pedig Indiába. Franciaország és India határos, de köztök az út nem nagyon mulatságos. India közepén még csak dombok vannak, de aztán a dombok mindig magasabbak, és mikor a két ország határát elérik, már akkor a hegyek fölnyúlnak az égig. Tudni való, hogy itt a sereg izzadott, le is hányt magáról dolmányt nyakra valót. Hogy ne az Istenért! A nap fejök felett valami egy óra járásra lehetett. Enni nem ettek mást, mint levegő eget. Ez olyan sűrű ott, hogy harapni lehet. Hanem még italhoz is furcsán jutottak. Ha szomjaztak, vizet felhőből facsartak. Elérték végtére tetejét a hegynek, itt már oly meleg volt, hogy csak éjjel mentek. Lassacskán mehettek. Nagy akadály volt ott. Hát a csillagokban a ló meg megbotlott. Amint ballaktak a csillagok közepett, Kukorica Jancsi ekép elmélkedett. Azt mondják, ahányszor egy csillag leszalad, a földön egy ember élete megszakad. Ezer a szerencsét, te gonosz mostoha, Hogy nem tudom, melyik kinek a csillaga. Nem kínzanád tovább az én galambomat, Mert lehajítanám mostan csillagodat. Eztán nem sokára lejtősen haladtak. Alacsonyodtak már a hegyek alattok. A szörnyű forróság szinte szűnni kezdett mentül bejebb érték a francia földet. 11. Ének A franciák földje gyönyörű tartomány. Egész paradicsom, egész kis Kánaán. Azért is vásott rá a törökök foga, pusztító szándékkal azért törtek oda. Mikor a magyarság beért az országba, a törökök ott már raboltak javába. Kirabolták a sok gazdag templom kincsét, És üresen hagytak minden borospincét. Látni lehetett sok égő város lángját, Kivel szemközt jöttek, azt kargyokra hányták. Magát a királyt is kiűzték várából, S megfosztották kedves egyetlen jányától. Így találta népünk a francia királyt. Széles országában föls lebújdosva járt. Amint őt meglátták a magyar huszárok, Sorsán szánakozó könnyet hullatának. A bujdosó király íj szókat hallatott. Ugye, barátim, hogy keserves állapot, Kincsem vetélkedett Dárius kincsével, S most küszködnöm kell a legnagyobb ínséggel. A vezér azt mondá vigasztalására. Ne búsulj, franciák fölséges királya! Megtáncoltatjuk mi ezt a gonosz népet, ki íméltatlanul e mert bánni te véled. Ez éjjelen által kipihenjük magunk, mert hosszú volt az út, kissé elfáradtunk. De holnap azután, mihelyt föl kell a nap, visszafoglaljuk mi vesztett országodat. Hát szegény leányom, hát édes leányom, Jajdult föl a király, Őtet hol találom? Erre volt a tőlem törökök vezére, Aki visszahozza, számolhat kezére. Nagy buzdítás volt ez a magyar seregnek, Minden ember szívét reménység szállta meg, Ez volt mindenkinek fejében föltéve vagy visszakerítem, vagy meghalok érte. Kukorica Jancsitán egy maga volt csak, meg nem hallója az elmondott dolognak. Jancsinak az esze más egyeben jára. Visszaemlékezett szép iluskájára. Tizenkettedik ének Másnap reggel a nap szokás szerint fölkelt. De nem lát és nem hall olyat minden reggel, mint amilyet hallott, mint amilyet látott mindjárt, mihelyst a föld szélére hágott. Megszólalt a sereg harsány trombitája, Minden legény talpon termett szózatára. Jól kiköszörülték acélszabjáikat, Azután nyergelték gyorsan a lovakat. A király erőnek erejével rajt volt, hogy ő is elmegy s a többiekkel harcol, hanem a huszárok bölcseszű vezére a királyhoz ilyen tanácsot intéze: Nem, kegyelmes király, csak maradj te hátra, a te karjaid már gyöngék a csatára. Tudom, meghagyta az idő bátorságod, de mi haszna, hogyha erőd vele szállott? Bízd az Isten után Mireánk ügyedet. Fogadást teszünk, hogy mire a nap lemegy, Országodból tova űzzük ellenséged, S elfoglalhadd újra a királyi széket. Erre a magyarság lóra kerekedett, S keresni indult a rabló törököket. Nem soká kereste, mindjárt rájok akadt, És egy követ által izent nekik hadat. Visszajött a követ, harsog a trombita, Rémséges zúgással kezdődik a csata. A célok csengése, torkok kurjantása volt a magyaroknak harci jeladása. A sarkantyút vágták lovak oldalába, Dobogott a földön lovak patkós lába, Vagy talán a földnek dobbant meg a szíve, E vészt jövendőlő zajra megijedve törökök vezére, hétlófarkú basa, ötakós hordónak elég volna hasa. A sok boritaltól piroslik az orra, azt hinné az ember, hogy érett uborka. A török csapatnak nagy hasú vezére Rendbeszette népét a harcnak jelére. A rendbeszedett nép ugyancsak megállott, amint megrohanták a magyar huszárok. De nem volt gyerekség ez a megrohanás. Lett is nem sokára szörnyű rendzavarás. Izzadott a török véres verítéket, Tőle a zöld mező vörös tengerré lett. Hely, csinálom, Atta! Meleg egy nap volt ez, Hegyi emelkedett már a török holtest. De a basa még él mennykő nagy hasával, S kukorica jancsit célozza vasával. Kukorica Jancsi nem veszi tréfának, s így szóval megy neki a török basának. Atyafi, te úgy is sok vagy egy legénynek, megállj, én majd kettőt csinálok belőled. S akként cselekedett, amint megfogadta. Szegény török basát ketté hasította. Jobbra-barra hullott izzadó lováról, így múlt ki őkelme ebből a világból. Mikor ezt látta a gyáva török sereg, utcu, hátat fordít, és futásnak ered. Futott, futott, stalán mostanság is futna, hogyha a huszárok el nem érték volna. De bezzeg elérték, le is kaszabolták, hullottak a fejek előttök, mint a mák. Egyetlen egy nyargal még lúhalálába ennek kukorica Jancsi ment nyomába. Hát a török basafia vágtatott ott, ölében valami fehérféle látszott. A fehérség volt a francia királyjány, nem tudott magáról semmit elájulván. Soká nyargalt Jancsi, amíg utolérte, Megállja hitedet, kiáltott feléje. Állj meg, vagy testeden mindjárt Nyitok kaput, Melyen által hitvány lelket Pokolba fut. De a basafia Meg nem állott volna, Ha aló alatta össze nem omolna. Összeomlott, Ki is fújta ott páráját. Basafia Ilyen szóra nyitá száját. Kegyelem, kegyelem, Nemes lelkű vitéz, Ha semmi másra nem Ifjúságomra néz, Ifjú vagyok még az életet szeretem, Vedd el mindenemet, Csak hagyd meg életem. Tartsd meg mindenedet, gyáva élhetetlen, Kezem által halni vagy te érdemetlen, Hord el magad innen, vit hírül hazádnak, Haramja, fiai, hogy és mikép jártak! leszállott lováról, királyjányhoz lépe, és beletekintett gyönyörű szemébe, melyet a királyjány éppen most nyit ki, mi alatt íj szókat mondának ajaki. Kedves szabadítóm, nem kérdezem, ki vagy, csak annyit mondok, hogy hálám irántad nagy háládatosságból én mindent megteszek, hogyha kedvet tartja, feleséged leszek. Jancsi ereiben nem folyt víz vér helyett, Szívében hatalmas tusa keletkezett, De lecsillapítá szíve nagy tusáját, Emlékezetébe hozván iluskáját. Nyájas Dadon így szólt a szép királyjányhoz. Menjünk rózsám elébb az édes Ott majd közelebbről vizsgáljuk a dolgot. Sló előtt a jánnyal, lassacskám ballagott. Tizenharmadik ének Kukorica Jancsi meg a király leány csatahelyre értek a nap alkonyatán. A leáldozó nap utolsó sugára vörös szemmel nézett a siralmas tájra. Nem látott egyebet, csak a véres halált, s holló sereget, mely a halottakra szállt. Nem igentelt benne nagy gyönyörűsége, le is ereszkedett, tenger mélységébe. A csatahely mellett volt egy jókora tó, Tiszta szűke vizet magába foglaló. De piros volt az most, Mert a magyar sereg török vértől magát Vizében mosta meg. Miután megmozdott az egész legénység, A francia királyt várába kísérték. A csata mezőtől az nem messzire állt, ide kísérték hát a francia királyt. Alig, hogy bevonult a várba a sereg, Kukorica Jancsi szinte megérkezett. Olyan volt mellette az ékes királyány, mint felhő mellett a tündöklő szivárvány. Hogy az öreg király leányát meglátta, Reszkető örömmel borult a nyakába, S csak azután mondta a következőket, Mikor a jány ajkán tőle sok csók égett. Most már örömemnek nincsen semmi híja, Szaladjon valaki, s a szakácsot híja, Készítsen, ami jó, mindent vacsorára, Az én győzedelmes vitézim számára. Királyuram, nem kell híni a szakácsot, a király mellett egy hang eképrikácsolt. Elkészítettem már mindent hamarjában, föl is van tálalva a szomszéd szobában. A szakács szavai kedvesen hangzottak füleiben a jó magyar huszároknak, nem igen sokáig hívatták magokat, körülülték a megterhelt asztalokat. Ami kegyetlenül bántak a törökkel, csak úgy bántak ők most a jó ételekkel. Nem is csoda bíz az, mert megéhezének a nagy öldöklésben a derék vitézek. Járta már a kancsó Isten igazába, ekkor a királynak íszó szó jött szájába. Figyelmezzetek rám, ti nemes vitézek, mert nagy fontosságú, amit majd beszélek s a magyar huszárok mind figyelmezének, fölfogni értelmét királybeszédének. Aki egyet ivott, azután köhentett, s végre íj szavakkal törte meg a csendet. Mindenek előtt is mondd meg a nevedet, Bátor vitéz, aki jányom megmentetted. Kukorica Jancsi becsületes nevem, egy kicsit parasztos, de én nem szégyenlem. Kukorica Jancsi eképpen felele, azután a király így szót váltott vele. Én a te nevedet másnak keresztelem, mától fogva neved, János vitéz legyen. Derék János vitéz, hald most beszédemet mint hogy megmentetted kedves gyermekemet, vedd el feleségül, legyen ő a tied, és vele foglald el királyi székemet. A királyi széken én sokáig ültem, Rajta megvénültem, rajta megőszültem. Nehezek nekem már a királyi gondok, Annak okáért én azokról lemondok. Homlokodra teszem a fényes koronát. Fényes koronámért nem is kívánok mást, Csak hogy e várban egy szobát rendelj nékem, Melyben hátralévő napjaimat éljem. A király szavai ím ezek valának. Nagy csodálkozással hallák a huszárok. János Vitéz pedig e szíves beszédet alázatos hangon ekkép köszöné meg. Köszönöm szépen a kelmed jó karatját, amely rám nézve nem érdemlet jóság. Egyszer s mind azt is ki kell nyilatkoztatnom, hogy én jóságot el nem fogadhatom. Hosszú históriát kéne elbeszélnem, Miért te jósággal lehetetlen élnem. De attól tartok, hogy megunnák kelmetek, s én másnak terhére lenni nem szeretek. De csak beszélj, fiam, meghallgatjuk bízaszt, hiába valóság, ami téged aggaszt. Így biztatta őt a jó francia király, s János vitész beszélt, amint itt írva áll. Tizennegyedik ének. Hogy is kezdjem csak hát? Mindennek előtte hogyan is tettem szert a kukorica névre. Kukorica között találtak engemet, úgy ruházták rám a kukorica nevet. Egy gazda ember jó lelkű felesége, amint ő nekem ezt sokszor elmesélte. Egyszer kinézett a kukorica földre, s ott egy barázdában lelt engem heverve. Szörnyen sikítottam, sorsomat megszánta, nem hagyott a földön, felvett a karjára. És hazafelé ezt gondolta mentiben. Fölnevelem szegény hisz úgy sincs gyermekem. Hanem voltám neki haragos vadférje, akinek én sehogy sem voltam ínyére. Hely, amikor engem az otthon meglátott, ugyancsak járták a cifrakáromlások. káromlások. Engesztelte a jó asszony szavakkal. Hagyjon kent föl apjok azzal a haraggal, hiszen ott kint csak nem hagyhattam vesztére, tarthatnék-e számot Isten kegyelmére? Aztán nem lesz ez a háznál haszontalan, kednek gazdasága, ökre és juha van. Ha felcsuporodik a kis Isten adta, nem kell kednek bérest juhást fogadnia. Valahogy, valahogy csak ugyan engedett, de azért rám soha jó szemet nem vetett. Hogyha nem ment dolgom a maga rendiben, meg meghusángolt ő amúgy istenesen. Munkas ütlek között ekkép nevelkedtem, részesültem nagyon kevés örömökben. Az egész örömem csak annyiból állott, hogy a faluban egy szép kis szőke jány volt. Ennek édesanyja jókora síré lett, édesapja pedig vett más feleséget. Hanem az apja is elhalt nem sokára így jutott egyedül mostoha anyjára. Ez a kis leányzó volt az én örömem, az egyetlen rózsatüskés életemen. Betudtam is őtet szeretni, csodálni. Úgy hittak minket, hogy a falu árvái. Már gyerekkoromban, hogyha őt láthattam, egy túrós lepényért látását nem adtam. Örültem is, mikor a vasárnap eljött, és vele játszhattam a gyerekek között. Hát mikor még aztán sihederré lettem, s izegni, mozogni elkezdett a szívem. Csak úgy is voltam ám, mikor megcsókoltam, hogy a világ összedőlhetett miattam. Sokszor megbántotta gonosz mostohája, Isten neki soha azt meg ne bocsássa, és ki tudja még, mit el nem követ rajta, ha fenyegetésem zabolán nem tartja. Magamnak is ugyan kutyául lett dolga, belefektettük a jóasszonyt a sírba, aki engem talált, és aki mondhatom, mint tulajdon anyám, úgy viselte gondom. Kemény az én szívem, teljes életemben nem sokszor esett meg, hogy könnyet ejtettem, de nevelő anyám sírjának halmára hullottak könnyeim zápornak módjára. Iluska is, az a szép kis szőke leány, nem tettetett bútól fakat sírva halmán. Hogyne, az Istenben boldogult jó lélek kedvezett, amiben lehetett szegénynek. Nem egyszer mondta, hogy várakozzatok csak, én még benneteket összeházasítlak. Olyan pár válik is ám ti belőletek, hogy még várjatok csak, várjatok gyereke. Hát, hiszen vártunk is egyre keservesen. Meg is tette volna, hiszem az egy Istent, mert szavának állott ő minden időbe, ha le nem szállt volna a föld mélységébe. Azután, hát aztán, hogy meghalálozott, a mi reménységünk végképp megszakadott. Mindazonáltal a reménytelenségbe úgy szerettük egymást mint annak előtte. De az Úristennek más volt akaratja. Szívünknek ezt a bús örömet sem hagyta. Egyszer én valahogy nyájam elszalasztám. Annak következtén elcsapott a gazdám. Búcsút mondtam az én édes iluskámnak, Keserű érzéssel mentem a világnak. Bújdosva jártam a világot széltére, Míg nem katonának csaptam föl végtére. Nem mondtam én neki, az én iluskámnak, Hogy ne adja szívét soha senki másnak. Ő sem mondta nekem, hogy hűséges legyek. Tudtuk, hogy hűségünk úgysem szegjük mi meg. Azért, szép királyjány, ne tarts reám számot, mert ha nem bírhatom kedves iluskámat, nem is fogok bírni senkit a e világon, ha elfelejtkezik is rólam halálom. 15. ének János Vitéz ekkép végzé történetét, nem hagyta hidegen a hallgatók szívét. A királyány arcát most a könyhullatás, melynek kútfeje volt bánat s szánakozás. A király eszókat intézte hozzája. Nem erőtetlek hát, fiam, házasságra, hanem amit nyújtok hálámnak fejében, elfogadását nem tagadod meg tőlem. Erre kinyitotta kincstárát a király, parancsolatjára egy legény előáll és aranyjal tölti meg a legnagyobb zsákot. János ennyi kincset még csak nem is látott. Nos hát, János vitéz, jányom megmentője, beszélt a király, ez legyen tetted bére. Vidd el minden estül ezt a teli zsákot, és boldogítsd vele magadat, smátkádat. Tartóztatnálak, de tudom, nem maradnál. Kívánkozol lenni már is galambodnál. Eregy hát, hanem társid maradjanak. Éljenek itt néhány mulatságos napnak. Úgy volt bíz amint mondotta a király. János vitéz kívánt lenni galambjánál. Búcsúzott a királyánytól érzékenyül aztán a tengerhez ment, és gájára ült. A király s a sereg elkísérte oda. Tőlök sok szerencsés jó utat hallhata, és szemeikkel néztek mindaddig utána, míg a nagy messzeség ködöt nem vont rája. Tizenhatodik ének Ment János vitézzel a megindult gája, Szélbe kapaszkodott széles vitorlája. De sebesebben ment János gondolatja, Útjában semmi sem akadályoztatta. János gondolatja ilyen forma vala. Hely, iluskám, lelkem szépséges angyala, Sejtedete mostan milyen öröm vár rád, hogy hazatart kincsel bővelkedő mátkád. Hazatartok én, hogy végre valahára sok küszködés után legyünk egymás párja. Egymás párja leszünk boldogok, gazdagok, senki fiára is többé nem szorulok. Gazduram ugyan nem legszebben bánt velem, hanem én ő neki mindazt elengedem, s igazság szerint ő oka szerencsémnek meg is jutalmazom, mihelyt hazaérek. Ezt gondolta János, s több ízben gondolta, mi alatt a gája ment sebes haladva. De jó messze volt még szép Magyarországtól, mert Franciaország esik tőle távol. Egyszer János Vitéz a hajó födélen sétált föls alá az est szürkületében. A kormányos ekkép szólt legényeihez: Piros az ég alja, alig ha szél nem lesz!, hanem János Vitéz nem figyelte szóra. Feje fölött repült egy nagy sereg gója. Őszre járt az idő. Ezek a madarak bizonyosan szülőföldéről szálltanak. Szelíd epedéssel tekintett utánok, mintha azok neki jó hírt mondanának, jó hírt iluskáról, szép iluskájáról, s oly régen nem látott kedves hazájáról. 17. ének Másnap, amint az ég alja jövendölte, csak ugyan szél támadt, mégpedig nem gyönge. Zokogott a tenger hánykodó hulláma a zúgó fergetek korbácsolására. Volt a hajó népe nagy megijedésben, amint szokott lenni olyan vadszélvészben. Hiába volt minden erő megfeszítés, nem látszott sehonnan érkezni menekvés. Sötét felhő is jön, a világ elborul. Egyszerre megdördül az égi háború, villámok cikáznak, hullnak szana szerte, egy villám a hajót izről porrá törte. Látszik a hajónak diribie darabja, a holtesteket a tenger elsodorja. Hát János vitéznek mietén sors jutott, őt is elsodorták a lelketlen habok. Helybíz a haláltól, ő sem volt már messze, de mentő kezét az ég kiterjesztett. S csodálatos módon szabadította meg, hogy koporsója a habok ne legyenek. Ragadta őt a víz magasra, magasra, hogy tetejét érte már a felhő rojtja. Ekkor János Vitéz nagy hirtelenséggel megkapta a felhőt mind a két kezével. Belekapaszkodott, el sem szalasztotta, s nagy erőködéssel addig függött rajta, míg nem a felhő a tengerparthoz ére, itt rálépett egy szikla tetejére. Először is hálát adott az Istennek, hogy életét ekképp szabadította meg. Nem gondolt vele, hogy kincsét elvesztette, csak hogy el nem veszett a kincsel élete. Azután a szikla tetején szétnézett nem látott mást, csupán egy griffmadár fészket. A griffmadár éppen fiait etette, Jánosnak valami jutott az eszébe. Odalopózkodott a fészekhez lassan, és a griffmadárra hirtelen rápattan. Oldalába vágja hegyes sarkantyúját, s furcsa paripája hegyen völgyön túlszállt. Hányta volna le a madár nyakra fűre, lehányta volna ám, ha bírt volna véle, csak hogy János vitéz nem engedte magát, jól átszorította derekát és nyakát. Ment, tudja az Isten, hány országon keresztül, egyszer, hogy éppen a nap az égre kerül, hát a virradatnak legelső sugára rásütött egyenest faluja tornyára. Szent Isten, hogy örült ennek János vitéz, az öröm szemébe könycseppeket idéz. A madár is, mivel szörnyen elfáradt már, vele a föld felé mindinkább közel jár. Le is szállott végre egy halom tetején, alig tudott venni lélegzetet szegény. János leszállt róla, és magára hagyta, és ment, elmerülve mély gondolatokba. Nem hozok aranyat, nem hozok kincseket, De meghozom régi hűséges szívemet, És ez elég neked, drága szép iluskám. Tudom, hogy nehezen vársz te is már reám. Így gondolatokkal ért a falu végre, Érintette fülét kocsiknak zörgése, Kocsiknak zörgése, hordóknak kongása, szüretre készült a falu lakossága. Nem figyelmezett ő szüretre menőkre, azok sem ismertek a megérkezőre. A falu hosszában ekképpen haladott a ház felé, ahol Iluskája lakott. A pitva rajtónál bereszketett keze, s mellében csak, hogy el nem állt lélegzete. Benyitott végtére, de Iluska helyett látotta pitvarban idegen népeket. Tehát rossz helyen járok, gondolta magában. És a kilincs megint volt már a markában. Kit keres kegyelmed? Nyájasan kérdezte János Vitézt egy kis takaros menyecske. Elmondotta János, hogy kit és mit keres, Jaj, eszem a szívét, a naptól oly veres, Bizony, bizony, alig, hogy reá esmértem, Szólott a menyecske meglepetésében. Jöjjön be már, no, hogy az Isten áldja meg, Oda ben majd, aztán többet is beszélek. Bevezette Jánost, karszékre ültette, S így folytatta ismét beszédét mellett. Ismerem még engem? Nem is ismer talán. Tudja, én vagyok az a kis szomszéd leány. Itt iluskáéknál gyakran megfordultam. Ha nem, hát beszéljen csak. Iluska hol van? Szavaiba vágott kérdezőleg János. A menyecske szeme könyvtől lett homályos. Hol van, Iluska, hol? Felelt a menyecske. Szegény Jancsi hát el van temetve. Jó, hogy nem állt János, hanem ült a széken. Mert lerogyott volna kínos érzésében. Nem tudott mást tenni a szívéhez kapott, Mintha ki akarná tépni a bánatot. Így ült egy darabig némán merevedve azután szólt, mintha álmából ébredne. Mondjatok igazat, ugye, hogy férhez ment, inkább legyen férnél, mintsem, hogy odalent. Akkor legalább még egyszer megláthatom, és édes lesz nekem a e keserű jutalom. De a menyecskének orcáján láthatta, hogy nem volt hazugság előbbi szózata. 18. ének János reáborult az asztal sarkára, S megerett könnyének bőséges forrása, Amit mondott, csak úgy töredezve mondta, El-elakadt a nagy fájdalomtól hangja. Miért nem estem el háború zajában? Miért a tengerben sírom nem találtam? Miért, miért lettem-e világra, miért, Ha így mennykő csapás, ilyen gyötrelem ért? Kifáradt végre őt kínozni fájdalma, Mintha munkájában elszenderült volna. Hogy halt meg galambom? Mi baj lett halála? kérdé, s a menyecske ezt felelte rája. Sok baja volt bíz a szegény teremtésnek, kivált mostohája kínzása töré meg, de meg is lakoltám érte a rossz pára, mert jutott inséges koldusok botjára. Aztán meg magát is szörnyen emlegette Jancsi bácsi, ez volt végső lehellete. Jancsikám, Jancsikám, az Isten áldjon meg, Más világon, ha még szeretsz, tied leszek. Ezek után kimúlt az árnyékvilágból. A temetőhelye nincsen innen távol. A falu népsége nagy számmal kísérte, Minden kísérője könnyet ejtett érte. Kérelem szavára a szíves menyecske Jánost Iluskája sírjához vezette. Ottan vezetője őt magára hagyta. Lankadtam borult a kedves sírhalomra. Végig gondolta a régi szép időket, Mikor még Iluska tiszta szíve égett, Szíve és orcája, S most a hideg földben hervattan hidegen vannak mind a ketten. Leáldozott a nap piros verőfénye, Halovány hold lépett a napnak helyébe. Szomorún nézett ki az őszi homályból. János eltántorgott kedvese hantjától. Még egyszer visszatért. A sírhalom felett egyszerű kis rózsapokor nevelkedett. Leszakította a virágszálat róla. Elindult, s mentében magában így szóla. Ki porából nőttél, árva kis virágszál, Légy hűséges társam vándorlásaimnál. Vándorlok, vándorlok a világ végeig, Még kívánt halálom napja megérkezik. 19. Ének János Vitéznek volt útjában két társa, egyik a búbánat, amely szívét rákta, Másik a kardja volt, bedugva hüvelybe, Ezt a török vértől rozsda emésztette. Bizonytalan úton ezekkel vándorolt. Már sokszor telt, s fogyott a változékony hold, S váltott a téli föld szép tavaszi ruhát, Mikor így szólítá meg szíve bánatát. Mikor unod már meg örökös munkádat, te a kínozásban telhetetlen bánat? Ha nem tudsz megölni, ne gyötörj hiába, eredj máshova, tán akadsz jobb tanyára. Látom, nem te vagy az, ki nekem halált hoz. Látom, a halálért kell fordulnom máshoz. Máshoz fordulok hát ti viszontagságok, óhajtott halálom tánti meghozzátok. Ezeket gondoltas, elhagyta bánatát. Ez szívéhez vissza most már csak néha szállt, hanem ismét eltűnt, mert be volt az zárva, s csak egy könycseppet tett szeme pillájára. Utóbb a könnyel is végkép számot vetett. Csupán magát vitte a megunt életet. Vitte, vitte, vitte egy sötét erdőbe. Ott szekeret látott, amint belépe. Fazekasé volt a szekér, melyet látott, Kereket tengeig a nagy sárba vágott. Ütötte lovait a fazekas a szegény, A szekér azt mondta, nem mozdulok bizé. – Adj Isten jó napot! – szólott János Vitéz. A fazekas rútul a szeme közé néz, s nagy boszankodással ím ezeket mondja. – Nem nekem, van bíz az ördögnek jó napja. – Berosz kedvben vagyunk – felelt neki János. – Hogyne, mikor ez az út olyan posványos Nógatom lovamat már reggeltől kezdve, de csak úgy van, mintha le volna enyvezve. Segíthetünk azon. De mondja meg, Kent csak, ezen az úton itt vajon hova jutnak? Kérdé János Vitéz egy útra mutatva, mely az erdőt jobbra végig hasította. Ezen az úton itt? Dejsz, erre ne menjen, nem mondok egyebet, oda vesz különben óriások lakják ott azt a vidéket, nem jött ki még onnan, aki odalépett. Felelt János vitéz. Bízza kend csak rám. Mostan a szekérhez lássunk egymás után. Így szólott, aztán a rúd végét megkapta, s csak tréfa módra a sárból kiragadta. Volt a fazekasnak jó nagy szeme szája, de mégis kicsiny volt az álmélkodásra. Amire föleszmélt, hogy köszönjön szépen, János Vitéz már jól benyárt az erdőben. János Vitéz ment, és elért nem sokára az óriás földnek félelmes tájára. Egy vágtató patak folyt a határ mellett, hanem folyónak is jóformán beillett. A pataknál állt az óriás föld csősze. Mikor János Vitéz a szemébe néze, Oly magasra kellett emelnie fejét, Mintha nézné holmi toronynak tetejét. Óriások csősze őt érkezni látta, S mintha mennykő volna, így dörgött reája. Ha jól látom, ott a fűben ember mozog, Talpam úgy is viszket, Várj, majd rád gázolok. De az óriás, amint rálépett volna, János feje fölött kardját föltartotta. Belelépett a nagy kamasz, és elbődült, s hogy lábát felkapta, a patakba szédült. Éppen úgy esett ez, amint csak kívántam. János vitéznek ez járt gondolatában. Amint ezt gondolta, szaladni is kezdett, s az óriás felett átmente a vizet. Az óriás még föl nem tápászkodhatott, amint János vitéz a túlpartra jutott. Átjutott, és neki suhintva szabjáját, végig metszette a csősz nyakacsigáját. Nem kelt föl többé az óriások csősze, hogy a rábízott tájt őrző szemmel nézze. Napfogyatkozás jött szemevilágára, Melynek elmulását hasztalanul várta. Keresztül futott a patak vizet estén, Veres lett hullám a vértől befestetvén. Hát Jánost mi érte? Szerencse vagy ínség? Majd meghalljuk azt is, Várjunk csak kicsinyék. Huszadik ének János az erdőben mindig beljebb haladt. Sokszor megmegállt a csodálkozás miatt, mert nem látott minden léptében nyomában olyat, amit látott óriás országban. Volt ennek a tájnak sok akkora fája, hogy a tetejöket János nem is látta. Aztán olyan széles volt a fák levele, hogy szűrnek is untig elég volna fele. A szunyogok itten akkorákra nőttek, hogy ökrök gyalánt is máshol elkelnének. Volt is mit aprítni János szabjájának, mint hogy feléje nagy mennyiségben szálltak. Hát még meg a varjuk, hú, azok voltak ám, Látott egyet ülni egyik fasudarán, lehetett valami két mérföldre tőle, mégis akkora volt, hogy felhőnek vélte. Így ballagott János bámulva mód nélkül. Egyszerre előtte valami sötétül. Az óriás király nagy fekete vára volt, ami sötéten szeme előtt állak. Nem hazudok, de volt akkora kapuja, hogy, hogy bíz, én nem is tudom, hogy mekkora, csak hogy nagy volt bíz az, képzelni is lehet. Az óriás király kicsit nem épített. Hát odaért János, s ekkép elmélkedék. A külsejét látom, megnézem belsejét. és nem törődve azon, hogy majd megugratják, megnyitotta a nagy palota ajtaját. Noha nem hisz, ugyan volt is mit látnia. Ebédelt a király, s tudj Isten hány fia. Hanem mit ebédelt, ki nem találjátok? Gondolnátok-e mit? Csupa kősziklákat. Mikor János Vitéz a házba belépett, nem igen kívánta meg ezt az ebédet, de az óriások jószívű királya az ebéddel őt íj szépen megkínálta. Ha már itt vagy, jössz te és ebédej velünk. Ha nem nyelsz, köszik lát, mi majd téged nyelünk. Fogadd el, különben száraz ebédünket ízről porrá morzsolt testeddel sózzuk meg az óriás király ezt nem úgy mondotta, hogy János tréfára gondolhatta volna, hát egész készséggel, ilyen szókkal felelt. Megvallom, nem szoktam még meg ez eledelt, de ha kívánjátok, megteszem, miért ne? Társaságotokba beállok ebédre, csupán egyre kérlek, s azt megtehetitek. Számomra előbb kis darabot törjetek. Letört a sziklából valami öt fontot a király, s amellett így szavakat mondott. Nesze, galuskának elég lesz -e darab, aztán gombócot kapsz, hanem összeharabd. Harabd bizony te a kínos napodat, de fogadom bele is törik a fogad, kiáltott fel János haragos beszéddel, s meglódította a követ jobb kezével. A kő úgy a király homlokához koppant, hogy az agyveleje azonnal kilocsant. Így híj meg máskor is kőszikla ebédre, szólt s kacagott János, ráfort a gégédre. És az óriások elszomorodának keserves halálán a szegény királynak, s szomorúságokban elfakadtak sírva minden csepp könnyök egy dézsavíz víz lett volna. A legöregebbik szólt János vitézhez. Urunk és királyunk, kegyelmez, kegyelmez, mert mi téged íme királynak fogadunk, csak ne bánts minket is, jobb bágyaid vagyunk. Amit bátyánk mondott, közös akaratunk, csak ne bánts minket is, jobb bágyaid vagyunk. A többi óriás eképpen esengett. Fogadj el örökös ágyidúl minket! Felelt János vitéz: Elfogadom tehát egy kikötéssel a kentek ajánlatát. Én itt nem maradok, mert tovább kell mennem. Itt hagyok valakit királynak helyettem. Már akárki lesz is, az mindegy én nekem, kentektől csupán ez egyet követelem. Amidőn a szükség úgy hozza magával, Nálam teremjenek kentek teljes számmal. Vitt kegyelmes urunk magaddal e sípot, S ott leszünk, mi helyest jobb ágyidat hívod. Az öreg óriás ezeket mondotta, S János vitéznek a sípot általatta. János bedugta a sípot tarsójába, kevélyen gondolva nagy diadalmára, és számos szerencse kívánások között az óriásoktól aztán elköltözött. 21. Ének Nem bizonyos, mennyi ideig haladott, de annyi bizonyos, mennél tovább jutott, annál sötétebb lett előtte a világ, és egyszerre csak annyit vesz észre, hogy nem lát. Éj van-e, vagy szemen világa veszett ki? János vitéz ekkép kezdett gondolkodni. Nem volt éj, nem veszett ki szeme világa, Hanem, hogy ez volt a sötétség országa. Nem sütött az égen itt sem nap, sem csillag. János vitéz csak úgy tapogatva ballag, Néha feje fölött erreppent valami, szárny formát lehetett hallani. Nem szárny suhogás volt az tulajdonképpen, boszorkányok szálltak arra seprőnyélen. Boszorkányoknak a sötétség országa rég ideje, ahogy birtoka tanyája. Országgyűlését őkelmök itt tartanak, éjfél idejében ide lovaglanak. Most is gyülekeznek országgyűlésére a sötét tartomány kellő közepére. Egy mélységes barlang fogadta be őket, a barlang közepén üst alatt tűz égett. Ajtónyilásakor meglátta a tüzet János Vitéz, s annak irányán sietett. Mikor János Vitéz odaért, valának egybe gyülekezve mind a boszorkányok halkan lábújhegyen a kulcsjukhoz mene, furcsa dolgokon is akadt meg a szeme. A sok vén szipírtyó ben csak úgy hemzsegett. Hánytak a nagyüstbe békát, patkányfejet, akasztófa tövén nőtt füvet, virágot, macskafarkat, kígyót, emberkoponyákat. De ki tudná sorra mind előszámlálni? csak hogy János mindjárt átkezdette látni, hogy a barlang nem más, mint boszorkánytanya. Erre egy gondolat agyán átvillana. Tarsójához nyúlt, hogy sípját elővegye, az óriásoknak, hogy jöjjön serege. Hanem megakadta keze valamiben, közelebb vizsgáltas látta, hogy mi legyen a seprők voltak ott egymás mellé rakva, miken a boszorkány nép odalovagla. Fölnyalábolta, és messzire elhordá, hogy a boszorkányok ne akadjanak rá. Ekkor visszatért, és sípjával füttyentett, és az óriások rögtön megjelentek. – Rajta törjetek be szaporán, legények! – parancsolá János, s azok betörének. No, hisz keletkezett cifra zenebona, a boszorkány sereg gyorsan kirohana, keresték a seprőt kétségbeeséssel, de nem találták, s így nem repülhettek el. Az óriások sem pihentek az alatt. Mindenikök egy-egy boszorkányt megragadt, s úgy vágta a földhöz dühös haragjába, hogy széjjel lapultak lepénynek módjára. Legnevezetesebb a dologban az volt, hogy valahányszor egy-egy boszorkány megholt, mindannyiszor oszlott az égnek homája, s derült lassan lassanként a sötétség országa. Már csak nem egész nap volt a vidéken, az utolsó banya volt a soron éppen. Kire ismert János ebbe a banyába? Hát iluskának mostoha anyjára. De kiáltott János, ezt magam döngetem! S óriás kezéből kivette hirtelen, hanem a boszorkány kicsusszant markából, utcu, szaladni kezd, és volt már jó távol. A keserves volt át, rugaszkodj utána, kiáltott most János egyik óriásra. Szót fogadott ez, és a banyát elkapta, és a levegőbe magasra hajtotta. Így találták meg az utolsó boszorkányt halva, János Vitéz faluja határán. S minthogy minden ember gyűrölte utálta, még csak a varjú sem károgott utána. Sötétség országa kiderült végképpen, örökös homálynak napfény lett helyében. János Vitéz pedig rakatott nagy tüzet, a tűz minden seprőt hamuvá égetett. Az óriásoktól azután búcsút vett, Szívükre kötvén a jobbágyi hűséget. Ezek ígérték, hogy hűségesek lesznek, S János vitéz jobbra, és ők balra mentek. 22. ének Vándorolgatott az én János vitézem, Meggyógyult már szíve a bútól egészen mert mikor keblén a rózsa nézett, nem volt az többé bú, amit akkor érzett. Ott állott a rózsa mellére akasztva, melyet iluskája sírjáról szakaszta. Valami édesség volt érzésében, ha János elmerült annak nézésében. Így ballagott egyszer. A nap lehanyatlott, Hagyva maga után piros alkonyatott, A piros alkony is eltűnt a világról, Követve fogyó hold sárga világától. János még ballagott, Amint a hold leszállt, Ő fáradottan a sötétségben megállt, S valami halomra fejét lehajtotta, Hogy fáradalmát az éjben kinyugodja. Ledőlt, el is aludt, észre nem is véve, hogy nem nyugszik máshol, hanem temetőbe. Temetőhely volt ez, ócska temetőhely, harcoltak hantjai a rontó idővel. Mikor az éjfélnek jött rémes órája, a száját mindenik sírhalom feltátja, s fehér lepedőben halvány kísértetek a sírok torkából kiemelket. Táncot és éneket kezdettek meg legott, Lábok alatt a föld reszketve dobogott, Hanem János vitéz álmai közepet Sem énekszóra, sem táncra nem ébredett. Amint egy kísértetőt megpillantotta, Ember, élő ember! e szót kiáltotta. Kapjuk fel, vigyük el, Miért olyan vakmerő tartományunkban belépni, miképp mer ő? És oda suhantak mind a kísértetek, és körülötte már karét képeztenek, és nyúltak utána, de a kakas szólal, és a kísértet mind eltűnt a kakas szóval. János is felébredt a kakas szavára, testét a hidegtől borzadás átjárta. Csípős szél lengette a síri füveket, Lábra szedte magát, s útra kerekedett. Huszonharmadik ének János vitéz egy nagy hegy tetején jára, Hogy a kelő hajnal rásütött arcára. Gyönyörűséges volt, amit ekkor látott, Meg is állt, hogy körülnézze a világot. Haldokló félben volt a hajnali csillag, Halovány sugára már csak alig csillog. Mint gyorsan kiröppent fohász eltűnt végre, Mikor a fényes nap föllépett az égre. Föllépett aranyos szekeren ragyogva, Nyájasan nézett a sík tengerhabokra, Mik úgy tetszett, mintha még szenderegnének. Elfoglalva térét a végtelenségnek. Nem mozdult a tenger, De fickándosztanak sima hátán Néha apró tarka halak, S ha napsugár érte pikkelyes testöket, Tündöklő gyémántnak fényeként reszketett. A tengerparton kis halászkunyhó álla. Öreg volt a halász, Térdig ért szakálla, éppen mostan akart hálót vetni vízbe. János odament, és tőle ezt kérdezte. Ha szépen megkérem kendet, öreg bátya, átszállíte engem tenger más partjára. Örömest fizetnék, hanem nincsen pénzem. Tegye meg kend ingyen, köszönettel vészem. Fiam, ha volna sem kéne pénzed nékem. Felelt a jó öreg nyájasan, szelíden. Megtermi mindenkor a tenger mélysége, ami kevésre van éltemnek szüksége. De micsoda járat vetett téged ide, az óperenciás tenger ez, tudod-e? Azért semmi áron által nem vihetlek, se vége, se hossza ennek a tengernek. Az óperenciás, kiáltott fel János, annál inkább vagyok hát kíváncsiságos, de már így átmegyek, akárhová jutok. Van még egy mód hátra, a sípomba fuvok. És megfújt a sípját. A sípnak szavára egy óriás mindjárt előtte is álla. Át tudsz-e gázolni ezen a tengeren? kérdi János vitéz. Gázolj által velem! Át tudok-e? szól az óriás és nevet. Meghiszem azt, foglalja vállamon helyet. Így, ni? most kapaszkodj meg jól a hajamba. És már meg is indult, amint ezt kimondta. 24. ének Vitte az óriás János vitézünket. Nagy lába egyszerre fél mérföldet lépett. Három hétig vitte szörnyű sebességgel, De a túlsó partot csak nem érhették el. Egyszer a távolság kékellő ködében Jánosnak valami akad meg szemében. Nini, ott már a part, szólt megörvendezve. Bíz az csak egy sziget, felelt, aki vitte. János ezt kérdezte, És micsoda sziget? Tündérország, róla hallhattál eleget. Tündérország, ott van a világnak vége. A tenger azon túl tűnik semmiségbe. Vigy oda hát engem, hűséges jobbágyom, mert én azt meglátni fölötte kívánom. Elvihetlek? felelt az óriás neki, de ott életedet veszély fenyegeti. Nem olyan könnyű ám a bejárás oda, őrizi kapuját sok iszonyú csoda. Ne gondolj, te azzal csak vigyel odáig, hogy bemehetek-e vagy nem. Majd elválik. Szófogadásra így inté az óriást, aki tovább nem is tett semmi kifogást, hanem vitte őtet és a partra tette, és azután útját visszafelé vette. 25. Ének. Tündérország első kapuját őrzötte fél körmökkel három szilajmedve. De fáradtságosan János keze által mind a három medve egy lett a halállal. Ez elég lesz mára, János ezt gondolta, nagy munkája után egy padon nyugodva. Ma ezen a helyen kisé megpihenek, holnap egy kapuval ismét beljebb megyek. És amint gondolta, akkép cselekedett. Második kapuhoz másnap közeledett. De már itt keményebb munka vártám rája, itt őrzőnek három vad oroszlán áll. Hát neki gyűrközik, a fene vadakra ráront hatalmasan kardját villogtatva. Védelmezték azok csúnyául magokat, de csak mind a három élete megszakadt. Igen, feltüzelte ez a győződelem, azért, mint tennap, most még csak meg sem pihen, de letörölve a sűrű veritéket, a harmadik kapu közelébe lépett. Uram, ne hagyj el! Itt voltám szörnyű strázsa, vért jéggé fagyasztó volt rémes látása. Egy nagy sárkány kígyó állt itt a kapuban, elnyelne hat akkor akkora szája van. Bátorság dolgában helyén állott János, találós és sem volt őnál a hiányos, látta, hogy kardjával nem boldogul itten, más módot keresett hát, hogy bemehessen. A sárkány kígyó nagy száját feltátotta, Hogy Jánost egyszerre szerteszét harapja. S mit tesz ez a dolog ilyen állásába? hirtelen beugrik a sárkány torkába. Sárkány derekában kereste a szívet, ráakadt, és bele kardvasat merített. A sárkány azonnal széjjel terpeszkedett, s kinyögte magából a megtört életet. Hely János vitéznek került sok bajába, míg lyukat fúrhatott sárkány oldalába. Végtére kifúrta belőle kimászott, kaput nyit, és látja szép tündérországot. 26. ének Tündérországban csak híre sincs a télnek, Ott örökös tavasz pompájában élnek. S nincsen ott napkelte, nap lenyugovása, Örökös hajnalnak játszik pirossága. Benne tündérfiak és tündérleányok Halált nem ismerve élnek boldogságnak. Nem szükséges nekik semétel, étel, sem ital, Élnek a szerelem édes csókjaival. Nem sírott a bánat, De a nagy öröm Gyakran a tündérek szeméből könygördül. Leszivárog a köny a föld mélységébe, És ennek méhében gyémánt lesz belőle. Szőke tündérjányok sárga hajaikat szállanként keresztül húzzák a föld alatt. E szálakból válik az aranynak érce, kincsleső emberek nem kis örömére. A tündérgyerekek ott szivárványt fonnak szemsugarából a tündérleányoknak. Mikor a szivárványt jó hosszúra fonták, ékesítik vele a felhős égboltját. Van a tündéreknek virág Örömtől ittasan heverésznek rája, Illatterhez szellők lanyha fuvallatja, Őket a nyoszolyán álomba ringatja. És amely világot álmaikban látnak, Tündérország még csak árnya e világnak. Ha a földi ember először jányt ölel, ennek az álomnak gyönyöre tölti el. 27. ének Hogy belépett János Vitéz ez országba, mindent, amit látott, csodálkozva láta. A rózsaszín fénytől kápráztak szemei, alig, hogy merészelt körül tekinteni. Meg nem futamodtak tőle a tündérek, Gyermek szelítséggel hozzá közelgének, illeték őt nyájas enyelgő beszéddel, és a szigetbe őt mélyen vezették el. Amint János Vitéz mindent megszemléle, s végtére álmából, mint egy föleszméle, kétségbe esés szállt szívének tájára, mert eszébe jutott kedves iluskája. Itt Hát, hol országa van a szerelemnek, Az életen által én egyedül menjek, Amerre tekintek, azt mutassa minden, Hogy boldogság csak az én szívemben nincsen. Tündérországnak egy tó állott közepén, János vitéz búsan annak partjára mén, S a rózsát, mely sírján termet kedvesének, Levette kebléről, s ekkép szólítá meg. Te egyetlen kincsem, hangva kedvesemnek, Mutasd meg az utat, én is majd követlek. S beveté a rózsát a tónak habjába. Nem sok híja volt, hogy ő is ment utána. De csodák csodája, mit látott, mit látott? Látta iluskává válni a virágot. Eszeveszettséggel rohant a habokba, S a föltámat leányt kiszabadította. Hát az élet vize volt ez a tó itten, Mindent föltámasztó, ahová csak cseppen. Iluska porából nőtt ki az a rózsa, így halottaiból őt föltámasztotta. Mindent el tudnék én beszélni ékesen, Csak János vitéznek akkori kedvét nem, Mikor iluskáját a vízből kihozta, S rég szomjas ajakán égett első csókja. Beszép volt iluska, A tündérleányok gyönyörködő szemmel mind rábámulának, Őt királynéjoknak meg is választották, A tündérfiak meg Jánost, Királyokká. A tündérnemzetség gyönyörű körében, S Kedves iluskája szerető ölében. Mai napig János vitéz ő kegyelme. Szép tündérországnak, boldog fejedelme!